A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Repül itt még valaki, aki majd mindjárt bemutatkozik. Hoztunk két, én azt gondolom, hogy érdekes autót, hiszen az 1 literes EcoBoost Fiesta sem feltétlenül az, ami. A Seat Leon pedig tudjuk, hogy egy általunk nagyon kedvelt autó, hiszen állandóan olyan időeredményeket tud produkálni, ami hát még ilyen 1.5 TSI motorral is meglepő, legalábbis az 1 literesekkel meg pláne. Most majd megint kiderül, de először a Fiestával fogunk kezdeni, ami hát csak kívülről tűnik úgy, hogy olyan minden rendben lenne vele. Egyébként nem. Leon. Azzal kezdünk. A Leonnak. Ja, hogy a Leonnal kezdünk? Bocsánat, azt hittem, hogy nem az, amit mondtam. De. Leonnal kezdünk. 1.5 TSI Leon, János. Tehát az EcoBoost. Igen, ez az új Leon alapvetően nem feltétlen ezzel a kombinációval idevaló, de szerintem kombi Octaviával is mentünk 1.5 TSI Leon, úgyhogy most kiderül, hogy a koncernen belül a sportosabb brand az mennyivel gyorsabb. Én azt várom tőle, hogy azért egész ígéretes megy, legalábbis utcán úgy kellemes használni. Nem egy idegbeteg, meg ugye lesz ebből bőven erősebb, hiszen Cupraként is ugye futni fog, bár nem a kombi mondjuk. De ugye ezek általában a Seatok tök jó vizsgázni. Nálunk nagyon jókat mennek, Csabi. Igen. Én is azt várom, hogy egy jó futóművel egy kis kellemes kanyarózás, és nem biztos, hogy hátul az a plusz súly rossz lesz, legalább kicsit ráncigálja a hátulját, úgyhogy de gondolom, még a stábot hátra beültetjük, hogy legyen plusz súly. Igen, Csabi fázik, majdnem biztos, hogy ő fog elsőnek menni, játszátok le, hogy vagy megnyer. Ja. Na. Rendesen, te marha! Nem lehet vele normálisan dolgozni. Szerintem a Csabi megy, befázik. Rám mutatom. Menjél! Mehető. Nem, menjél, mert nagyon fázol. Én nem fázok. Én addig én nem fázom, én keresek eredményeket. Velegíthetsz is, mert azért... Igen? Persze. Egy kört nyugodtan, mert ez már megfagyott ez a kocsi nagyjából. Fuss egy kört! Na kérlek szépen, Seatok közül. Sántikálva körbe Volt szaladok. az ST Cupra tuning verzió, az 46. Volt egy másik, egy Leon Cupra, szintén ST tuning, az 49.100. Aztán volt egy Seat Leon ST Cupra, meglepő módon, de ugye az már legalább nem kombi, de nem tudom, az 56.21. Az ST ugye az... És van egy Leon 1.4 TSI, ami az ezredre ugyanaz. Igen, egyszer egy Leonnal, egy 1.4 TSI-vel, ugye ez azért, mert ez szerintem a Cselacinak a Cuprája, amit téli gumival mentünk. Téli gumival, igen. És akkor itt van a nagyon meglepő idő, az Ibiza 1 liter FR, igen. Az 51.700, ami ugye még így is bőven megveri a piros autót, meg még az Arona 1 liter TSI is, meg a Toledo is. A Leon 1.4 TSI az egy jó mérce, mert most ugye a Leon 1.4 TSI az egy jó mérce, az 50,621. Mondjuk az 5 ajtós volt, nem kombi. De... Hát szerintem az nem fog annyit számítani. Igen. Na, borzasztó. Na, nézzük, mit tud elment a drón. Seat Leon Drone 1.5 TSI. Hogy sikerült, hogy a harmadik lámpát azt levigyék ugyanabban a magasságban, a másik kettő van? Hát így volt logikus. Igen? Nem lennék a logikája annak, aki ezt kitalálta. Egész jól indultál. Figyelj, egyenesbe úgy, na. Jó lesz ez. Lesz itt csodálkozás időeredményben, lesz. Hopp, úszik egy kicsit el. Hajjaj. Nekem, ha nagyon őszinte akarok lenni, nagyon nem tetszik az eleje. De ez ha kevésbé akarsz síron az én anyukám, de egyébként a TCR autón sem tetszik az eleje. Valami ez ilyen, hogy ilyen próbálnak ilyen ívesebbet kialakítani, ez nem hátulról jól néz ki. Viszont a performance, amit itt mutat, a rövű,
Hát vagy a műsor, az egész jó. Várd meg a ítélettel, azért még látunk körül. Nekem tetszik. Amit itt nyújt. És hát tudjuk, hogy a fehér leonokkal nem kell feltétlenül gyorsan menni ahhoz, hogy eredményes legyél. Jó megy ez a kocsi, nem lesz itt probléma. Célmérés. Első kör 51,567 ezred. 51,567-es. A teljes idő 1 perc 37,46 ezred. 1 perc 37,046-os. Az 51 fél az jó idő. Egy másodperccel lassabb, mint amit szerettél volna, mert 56-21 volt az 1.4 TSI. Annál azért közel egy másodperccel lassabb. 56-21. Aha. 56-21 volt. Igen? Aha. Olyan jót ment? Igen. Ez vállalhatatlan jó. Ó. Az valami csoda. Az egy nagyon jó idő. 51-es idő, 51 fél, és azért 56-21-et állított be a Jani a Leon 1.4 TSI a korábbival targetnek, hát azért közel egy másodperccel lassabbak vagyunk, pedig nekem nagyon tetszett a menet. Nekem is igazándiból az az igazság, úgyhogy nem tudom. Az a baj, hogy a menet stabilizátor fixen be van kapcsolva. És nem is lehet kioldani. Hát én a kipörgésgátlót találtam meg a menübe, hogy hol kapcsoljam ki a menet stabilizátort, nem, és így sokáig fogja, és akkor hirtelen egyszer csak így gondol egyet, onnantól meg engedi. Onnantól meg forog a kerék. Viszont nagyon kellemes, tehát nem mondanám keménynek a futóművet, inkább egy picit lágy, de mindenen szépen átringatózik, és nem zavaróan lágy, tehát hogy olyan nagyon kis átlép mindenen. Pici utó lengéssel, de nagyon jó hangulatos autó. János, fűs föl magad. Be lehet dobni a kanyarba, úgyis megfékezi. Jó. Ne is fékezek én. Kilopódott valahogy. Igen, 56-21 és 51-567. Hát, ennyi. Egyébként úgy viselkedésre tetszett. Nagyon kívülről nagyon jól nézett ki. Picit lehetne gyorsabb. Na hát, ha majd Jani. Kíváncsi vagyok, hogy tud-e belőle faragni. Mert egyébként azért így az Ibiza 1 liter TF Turbo FR-hez képest van 2 tizeddel gyorsabb, és az meg azért, ha ebből a szempontból nézzük, az meg baj. Igen. Mert azt tudjuk, hogy azért rohadt jó idő, mert azzal röhögünk sokszor azon az Ibizán, de... Azért olyan kiugróan sok erő ebben nincsen valahogy, tehát nem megy rosszul, de olyan extrém jól se. De cserébe meg azt néztem, hogy az egyenesben azért megérkezik, kanyarokban nagyon jól fordult, hát én nekem azért volt egy picit meglepő, jobb időt láttam benne, mint ezt az 51 felett. Hát figyelj, ha ilyen jellegű autón gondolkodnék, ugye múltkor mentünk a Golf 8-al, Igen. hát ezerszer inkább ezt választanám. Hogy. Ennek legalább van egy kis íze. Igen. Nekem persze ez szubjektív teljesen, nekem ez jobban tetszik. Nekem is. Vagy hát bármelyik ezzel egyenrangú Skoda modell is jobban tetszik, tehát ez a szomorú tény. Hát valószínűleg a Volkswagen pont erről szól, hogy az meg... Mindenkinek az a ízlésének megvan, hogy kinek igen, melyik, így van. Igen. Az egy kicsit konzervatívabb, így van. Ez egy kicsit sportosabb, a Skoda kicsit még más irány, nem tudom pont melyik, de más. De azért mondom, nekem az is nagyon bejövős. Elvileg most még konnektálódva vagy. Akkor jó. Ja. Mindjárt megnézzük, mit mond a bemondó ember. Kör 52,41 ezred. Féle jobb megy. 52,041-es. Hát akkor... 1 perc 37,708 ezred. 1 perc 37,7. 5 tized meg 7 tized. Igen.
Akkor ennyi. Akkor ennyi volt benne, igen. Ami mondom, így a Seatokat nézve meg picit kellemet, vagy hát abból a szempontból kellemet, hogy akkor az Ibizához van nagyon közel. Vagy az Ibiza van hozzá nagyon közel. Jó, az Ibiza kisebb. Kisebb. Na de 1 literes motor volt benne. Az... De ez a motor szerintem nincs annyira kiugróan jó erőbe valahogy. Első körön 5 tized, aztán összesen 7 tized a hátrányod. Közben azt vettem észre, hogy az általunk igen sokszor szóba hozott Ibiza 1 liter FR, az csak 2 tizeddel van mögötte. A Ibiza azért kisebb autó. Meg... Jó, csak a motorja is kisebb, mert hogy az egy 1 literes motor. Igen, de az ugye FR volt, tehát az egy sportosabb, meg tényleg szerintem az jobban arra van szerintem kitalálva, hogy itt karistoljál. Azért ez egy, pont az úgy jutott eszembe kör közben, hogy ez már egy elég nagy autó, meg a tömege is kicsit érződik. Ahhoz képest ugye a legújabb euronormáknak megfelelő motor, ami hát nem élesen reagál, hogy úgy mondjam. Csabi is azt mondta, hogy nincs ereje teljében ez a motor most. Amikor úgy elkezd kiforogni, csak amikor visszalépsz a gázra, akkor olyan furcsa, mert ugye várnád, hogy egy turbomotor valahol úgy elindul, de ez egy ilyen semmi. Tehát egy ilyen túl szét van ez már így, nem tudom, hogy lehet fogalmazni. Nem szépen megy már fel a fordulata, hogy régen megszoktuk tehát a gázreakció. Mint egy régi szívó. Mintha egy ilyen rugó lenne a gázreakcióban, hogy így nyújtad, aztán előbb-utóbb megjön az erő, de addigra már... Akkor váltsunk át a Fiestára, és nézzük meg, hogy annak az 1 literes turbos motorjánál vajon tudunk-e azzal jobbat menni? Ott a mérce. Ott a mérce. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bomba áron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Tehát targetünk van, 1 literes Ibiza időnk, meg van egyébként EcoBoost Fiesta időnk is, csak azzal talán ilyen félesőbe mentünk, viszont erről, ha jól tudom, ez egy úgy EcoBoost, hogy hát van itt azért valami csavar a rendszerben. Ugye volt ez a híres adás, ez a Ibiza meg Fiesta, ugye akkor szívó volt, és akkor ugye a szívó Fiesta is nagyon jó időt ment. Igen. És akkor volt egy felvetés, hogy majd a Bélától majd kérünk, meg mit tudom. Igen. És akkor hát most itt van egy ilyen, ami alapvetően igen EcoBoost 1 literes, de egy ilyen jobban programozott 163 lovas. Nem annyira Eco, de Boost. Igen, meg ha megnézed az ülését, amin gyönyörű ST logók virítanak. Tényleg? A ülésnek megfelelő futómű is van alatta. Több az ó-val kellett írni. Meg szemiszlik gumi. Tehát igen. A dísztárcsás felnél a szemiszlik gumi, de ez ilyen átverősben nyomja. Átverős, igen. Hogy ne tehát szerintem itt a lényeg az, hogy senki nem nézi ki be ebből az autóból, hogy utána gyalázás lesz. Mert hogy ugye a ülést is azért választotta, hogy belen tudjál maradni. Tehát, hogy ne csúszkálj. Úgyhogy ez egy érdekes autó lesz. Azt tudjuk, hogy a Fiesta alapvetően jó szerintem kanyarokba, de hát ugye van ott egy target időnk, amit egy nem Fiesta futott, hanem az Ibiza 1 Hát és 1 literesből ez a legszebb időnk, ez 51.764, úgyhogy... És az nem egy felhúzott Ibiza, úgyhogy... És hát most látjuk, hogy a közelében van az 1.5-ös is, úgyhogy még azt is megnézhetjük. Urak! Kezdjük-e? Ne húzzuk az időt, mert jó hideg van. Kész, nyertem! Ez a Seat, ez miért maradt járva? Azért, mert nem akartam elsőre egy elfújni, hogy üveghangon. Majd mindjárt Az leállítjuk. igényes fiú. Na játsszuk le, kimegy a Fiesta rendesen. Akkor még egyszer rendesen. Megyek, jó. Ez egy hülye. Hagyjuk abban, mert szétfagyok. Állítsak le. Magamat is. Szerintem most neki iradom. Na hadd lássam. Iramodik. Viszont ha kijött a meleg gumival, akkor ne is nagyon várja, hanem csapassad neki minél előbb. Túrassad, úgy mondanám. Figyelj, elmentem elég rendületesen. Most mondom, hogy lesz veszélyes idő. Nagyon jól mozog a kanyarokba. Én? Hát még most De egyenesben is nagyon jól mozog, csak olyan fáradt vagy már. Igen.
Gyere, gyere! Jó, emelgeti hát. Nagyon, csak keményen emelgeti, bizony. Fél, ez nagyon jó lesz. Egyébként ugye a Rally 4-es autó ebből van, nem? Igen. Bizony. Vagy nem, az a újabbból van, de ebből a motorból. De ebből a motorból, hát az eliteresből, igen. Figyelj, nagyon jót megy. ezred. 50,455-ös. A teljes idő 1 perc 35,287 ezred. 1 perc 35,287-es. 455 Cooper S-elé. Fél, például a Megane RS225-öt, ami nem olyan rég volt, a narancsárgát, azt megveri. Hát meg a 156 GTA, 250 lovas. Igen, meg mondjuk az S2000-es mögött van ezredekkel, meg a Lexus LC500 mögött. Jó volt? Figyelj, azt kell mondanom, hogy ez eléggé meg van alakulva. Eléggé sportos. Tehát, hogy a kék autó az LC500-nál is ezredekkel vagy csak lassabb, meg S2000-es Hondánál, de megver 156 GTA-t, DS3 Lube Edition-t, megveri a 225 lovas Megane RS-t, amivel ugye nemrég mentetek. A széria motoros. Igen. A széria motoros. Úgyhogy ez egy elég komoly idő. Igen, nagyon kellemes az autó egyébként, azt kell, hogy mondjam. Tehát jó az összhang benne, jó a tapadása. A kipörgésgátlót ugye ki lehet kapcsolni, de a menetstabilizátor azért az beleszól sajnos, de azért egész jó mozog, és szerintem tök élvezetes vele menni. Ez fájdalmasan jó idő egy ilyen kis azért autótól. mondom, hogy János, tök jó, élvezetes. Szóval, hogy az van. Igen, 50,450. Azért az elég jó. Nagyon. Tehát amikor az LC500 421, meg a S2000-es 420, ez meg 455. Az nagyon ott van. A Fiesta ST ebből a kaszniból az 294, ez meg 455. Úgyhogy az nem olyan rossz azért, sőt. Igen. Mert mondjuk az 1.6 turbo. Igen. Az íze véget. Igen, de hát Clio RS Trophy, ez nagyon jó idő. Olyan kellemesen megy az autó. Ja, hát megérte azt, hogy a futóművet változtatták, tehát nem az a nagy lényeg, hogy persze erősebb is, de az, hogy mondjuk be lehet vele fordulni. Meg hát nyilván azért a semi-slick nagyon sokat segít. Az sokat fog, nyilván, tehát az utcaival azért nem menne ilyet. Nem. Ezt tuning autónak is hívjuk, nem is véletlenül. Nem véletlenül sikeres ebből egyébként az R2-es kis turbós motor. Igen. Is. Kapar. Néztek téged is, hogy nagyon szépen megy át mindenem, meg úgy arrébb is megy. Fújtat, kipufogóban nem hangot hallasz, csak ez a... Süsüban meg. Habcis süsü. Csak a lángcsóva nincs. Az nincs váltásnál. És emeli a kerekét. És kanyar közepétől lehet kigyorsítani. Nagyon csecse. Elvileg rá van csatizva. Mindjárt meglátjuk a dolgot, meghallgatjuk, mit mondanak be. És első kör 51,742 ezred. Az egy másik műsor. 51,742. Mi A történt? teljes idő
1 perc, 36,759 mérföld. 1 perc, 36,759. Az másfél-két köröm. És egy. Hát a második köre nem volt annyira szar. Az első nagyon. Nem hitte el, mit tud. Nem mert rátámaszkodni rendesen az szemére. Egy másodperc fölötti hátrányod van, amit egyáltalán nem értünk, hogy hol szedtél össze, mert egyébként a köröd rendben volt. A másodikban már kevesebb volt a hátrány, de két körön valami 1,4 vagy 5 a hátrány, úgyhogy... Pedig... Lehet az elején nem támaszkodtál annyira rá? Hát nem pont az, hogy ugye párszor beletiltott az ESP, lehet, hogy Csabi keze megint a nyugodtság az többet számít. Hát ugye elején jöttem rá, hogy kb. Mi az a kormányállás, amikor még működik. De alattad is tök jól ment, meg nagyon-nagyon... Hát csak ugye olyankor ugye bepicsaklik, tehát így letilt, hogy beletorpangat. Szerintem tök jó amúgy, tehát hogy tényleg igazából ki lehetne kapcsolni, szerintem ezzel sokkal komolyabban lehetne menni még ennél is. Így azért egy csomószor, amikor érzed, hogy a kocsi még meg tudná csinálni, akkor ő megfogja. Aha. Úgyhogy, de az például tök jó, hogy itt tart az ülés, tehát hogy nem az van, hogy küzdesz, hogy benn maradj, hanem hogy az, hogy tart, és ahhoz képest meg tényleg Egyébként tök érdekes, hogy kisebb motoros modellekben is én simán opcióként hagynám, hogy ilyen jó üléseket rendeljenek, mert most miért nem lehet kis motorhoz jó ülést venni, nem? Még kell a fapadhoz a fapadülés. Igen, és mondom, abszolút, de azt tetszett a legjobban, hogy nem csúszkál semmit, tehát hogy igazából azzal... Mondjuk még a te időd is elég lett volna ahhoz, hogy megverje az 1 literes Ibizát. De azért a Csabé az egy markáns. Persze, hát meg az igazi idő szerintem, mert azért így ezzel a gumival nyilván illett is megvenni. Urak, de jó, szerintem tök jó. Meg jó, erős is. Igen. Az a furcsa, amikor változsz, akkor egy picit így nem épül fel. Jobban megy, mint ez. Igen. Mondjuk az baj. Igen. És tökéletes végszó. Köszönjük, hogy velünk voltatok. Jövő héten találkozunk, addig pedig nézzétek Insta, Facebook, YouTube. Sziasztok! A Seat Leon, amitől ugye sokat vártunk, de aztán végül is olyan nagyon kimagaslót nem tudott menni. Ugye a műsorban elmondtad többször, hogy itt már számít szerinted a súly is, meg hát azt, hogy ezek már ugye már ezek az új motorok még jobban le vannak folytva. Nagyon szíttátok, vagy hát nem szíttátok, de ugye mondtátok, hogy a gázreakciója sem jó, olyan, mint hogyha egy rugó lenne alatta. Nézzük ebből a szempontból, mit tudott. Hát igen, ez a mostani motorok már ugye még inkább ilyen lassan reagál. Összteljesítményre szerintem lehet, hogy ugyanazt ugye, mint a régi, tehát hogy a bizonyos helyzetekben meg tudja azt csinálni, csak maga, ahogy felpörög a motor, az nem olyan. Itt is ugye a Csabi... Egy 80-ig tud gyorsulni, 79-4-ig, és kicsit tovább rúgta, igen. Viszont egyből ugye túl is lassul a kanyarba, igen. Magasabb szinten, tehát itt egy kicsit más ütembe csináljuk. De olyan, mint hogyha minden a harmadik, negyedik kanyart is egy picit azért gyorsabban csinálná. Igen. És igazából itt a ráfordítóban van az, hogy sokkal magasabban tartja, viszont én ugye más helyen gyorsítok ki, úgyhogy így a végeredményben fölé kerekedek az egyenesbe. Ez is ugye, ez két teljesen más vezetési stílus. Igen, meg neki látszik, hogy váltania kell egyet az egyenesbe. Igen, érdekes módon, és egész hosszú váltás, igen. Az nem egy ilyen... Az nem volt egy nyereséges váltási idő. Viszont sokkal tovább. Az érdekes, hogy csak 105-77. Az nem egy acélos maximális sebesség. Nem. Itt a sikánban lassú vagyok, ez egyértelmű. Igen. És utána a balost viszont nem csinálom meg jobban. Ott végig magasabban tudom tartani. Aztán megint én vagyok a lassabb. Ez egy ilyen igazi hullámzó. Hullámzó mindkettőtöknek. Az egyenesben a váltás nem igazán értem. Hát ez is ilyen 0-2 körüli gyorsulás egyenesben, tehát nem egy... Igen, tehát ha azt mondtuk a Honda erre a múlt héten, hogy a 0-1 vége 0-2 rossz, akkor ez se tűnik annyira jónak. Itt is egy pont 1,01-es G lassulás van. Tehát az se egy acélos. Második körök. Csabi mennyivel tovább tartja a fehéren. Igen. Ott is mindkettőtöknek jön a váltás, még az egyenes elejére. És mennyivel ment a fehéren? 113. Nem a rossz egyébként. Én kicsit hamarabb elengedtem a gázt. Viszont ott a kanyarokban ott valami szituációban vagy, mert ilyen, mintha csak úgy átgurulnál rajta, nem? Én hamarabb elengedtem itt a gázt, így ránézésre. Talán még hamarabb is fékezek nagyot, mert van egy kiugró érték. Igen. Viszont utána jobban beengedem a kanyarba, és látod, egy idő után magasabban van a én sebességem. Igen. Tehát a Csabi gyorsít, én nem, tehát én ott megint... Te csak átgurulsz az első két kanyaron. Tartott gáz, az. Viszont Csabinak utána emiatt lassítani is kell. Tehát, hogy én végig próbáltam egy tempót tartani, ő meg egy kicsit ilyen gázfék.
és utána megint ugye a ráfordulás ahhoz, hogy este teljesen más ütem. És neki megint váltania kell. Igen, és nekem jobban is sikerült. Csak itt a váltás miatt került be alám gyakorlatilag, viszont hogy sokkal tovább megy. Kicsit talán jobb a maximális sebesség, most 106-71 az előbbi 100-5-höz képest. Na, itt látszik, hogy egy elektromos autónál is így kéne lennie. Így kéne lennie, hogy jobb a második kör, de nem. És sikán megint a féktávon túlolatos vagyok, aztán így hát, elkezd kiegyenlítődni úgy nagyjából. Hát igen, de ez megint ilyen kicsit ide, kicsit oda. És ahhoz képest, hogy ilyen hullámzó, ugye a második körötökben csak minimális a különbség. Tehát tök érdekes, hogy mennyire különbözik alapvetően számunkra a görbe egy normál görbéhez képest, és mégis a végeredmények közel azonos, csak ugye a kettőtök vezetési stílusa máshol előny, máshol hátrány. Igen. Akkor nézzük a következőt. És akkor a kis Fordocska, amit dicsértetek, és ugye ne felejtsük el majd itt azért az oldalgyorsulási értékeknél, hogy ezen semi-slick volt. Milyen a rajt? Hát én később, vagy nem, én hamarabb váltottam, bocsánat. Csabi jobban húzatta, meg utána tovább is tartja, és egyébként 83-ig elmegy a gyorsulása. Érdekes, hogy itt a legvégén hogy eltávolodunk, nem? Igen. Én egy picit lassan lépek le a gázról, meg vissza a fékre. Nem rossz. 160 lovas kis 1 literes, igen. Itt is Csabi egy picit tovább kitartja. Aztán megint egy teljesen más ütembe kanyarodunk. A váltást megint egy picit előbb rugod meg, viszont mindkettőtöknél elég hosszú a váltási idő. Nem egy sport. Aztán... És tempóra meg centire azt tudja, mint a Leon. Érdekes ezt a 107,7-et, igen. Hogy attól, hogy jobb gumi van, az kanyarsebességben jobb, viszont a kigyorsításokon kicsit jobban megfogja az autót. Tehát, hogy ha slick lenne rajta, akkor még inkább nem gyorsulna annyira. Tehát, hogy van előnye is, meg hátránya is. Itt megint túl óvatos vagyok a féktávon, de ez már mindig így lesz. Ugye? Igen, fejlődni kell a sikánban, mert korán fékezel és nagyobbat. Igen. Ezt most már hetek óta látjuk. Meg megint a teljesen más ütem. De az utolsó kanyarra egymásra találunk itt, ez a kigyorsítás, ez szinte egyforma. Van 400 km/h itt a különbség. Nagyon kemény második körök. És megint nézd meg, tök egyformán jöttök, Igen. de korábban elveszed jócskán. Igen. És megint egy ilyen 112 környékén fordul Csabi a fehér részen, azért az nem olyan rossz érték. Mondjuk slickkel vagy semi-slickkel azért nem akkora dolog, főleg nem egy nehéz autóval, de azért be kellett ott tapasztani. És ugyanaz, mint az előző körben, hogy neki nagyobb a gyorsítás, nagyobb a fékezés, te megint folyatni akartad egy kicsit. Igen, de itt most én is nagyobbat lassultam, de érdekes mondani, nem lassulok be annyira, mint Csabi. Igen. Most az egyenesbe egy helyre jön ki a váltásotok, Igen, de megint hosszú idő, és te már utána olyan sokat nem gyorsítasz. Viszont majdnem eléri a 109-et a Csabi. Az egy jó eredmény egyébként. Sikán itt kb. Ugyanaz, aztán itt egy picit én hamarabb lelépek a gázról gyakorlatilag. Hát ez jó kis telemetria. Milyen a gyorsulási értéke, egyenes gyorsulási értéke körül? Hát szerintem ez is ez a 0,22. 0,23, igen. Nem kiáltó adat, és a lassulása 0,94. Tök jó. Volna a gyorsulást, hogy megnézhetjük. Az azért itt van egy G. Hát mondjuk slick-kel legyen, vagy semi-slick-kel legyen is azért egy G, tehát azt azért elvárás. Tök jó. Király. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.